No, sziasztok! Köszöntelek titeket a lórajzoláson. Most újabb lovakat rajzolunk. Nagyon érdekes lesz. Azért vettem fel ezt a fülhallgatót mikrofonnal, mert így a mikrofonban jobban hallatok majd engem. Csak mindig lásik. De nem baj, mert az a lényeg, hogy hallatok, jó. Most kevesebb beszéd, több munka. Na nézzük, egy pillanat. Rendben. Akkor már is kezdhetjük, ugye? Mindig vegyetek elő lapot, én egy füzetbe szoktam rajzolni, ceruzát és egy radírt. Ennyit kell. Fontos, hogy a ceruza hegyes legyen, és úgy jobban tudsz majd rajzolni. Nos, akkor kezdhetjük. Jaj. Bocsi a sok felkavarásért, csak muszáj volt. Nos, itt egy lap. Látjátok. Most olyan lovat fogunk rajzolni, ami ágaskodik éppen. Nagyon érdekes lesz, figyeljetek csak. Okosan kell rajzolni, figyeljetek. Nos, kezdhetjük. Először is tudjátok, mindig a ló fejét kell megrajzolnunk. Jó, akkor most így. Rendben. Kész a lófejünk. Nos, most a testét, ugyebár. Várjatok egy pillanat. Egy pillanat, jó? Jó, ez így tökéletes. Kezdhetjük, vagyis folytathatjuk, igen. Na jó. Így. Aztán így. Ez így gondolom érthető mindenkinek. Rendben. Nos, hogyha... Igen, ez így. Hát a lába elég hosszú lett, hogy ezt így megmondom. Úgyhogy rövidebbre fogom rajzolni, úgyhogy most radírra lesz szükségem. Tadám! És kész. Nyugi, nem az egész ló. Nos. Eddig megvagytok? Rendben. Most jön a lónak a lába. Hát kicsit furcsa ló lesz ez. Álva nem nagyon szoktam rajzolni lovat, de semmi gond. Egy ilyen aránylag olyan jó lovat. Tessék. Így. Itt meg így, ugyebár. Így. Tadám. Eddig meg is vagyunk. Jó. Akkor. Ez így tökéletes eddig. Rendben, akkor most megrajzoljuk a fülét. Ha megrajzoltátok a füleket, így fog kinézni. Igen ám, de még kell neki orrjuk is. Ne rám. Igen, és akkor kell szája. Most a szeme. Szemöldököt is rajzolhattok, hogy élethűbb legyen. Jó, és akkor a sörény. A sörényét máshogy is rajzolhatjátok. Meg is mutatom. Így is lehet a sörényét rajzolni. Csak hát így elég furán néz ki, de nem baj. Na, nem is lett olyan rossz, ahogy így nézem a kamóba. Jó. Itt van a mi kis vad mustangunk. Na, sziasztok! Következőben pedig azt hiszem, hogy ugratólovat fogunk rajzolni, de hát nem tudom. Na, sziasztok!